Ebben a nyugat-virginiai középiskolában, Beckleyben nem hangoztatnak olyan tetszető szólamokat, mint Illinoisban. Ők a szövetségi gyermekétkeztetési programban vesztek részt. Nekik az állam biztosítja az ingyenes ebédet, ami többnyire előfőzött vagy fagyasztott konzervétel. Van olyan nap, amikor egy ebéd energiatartalma az 1000 kalóriát is meghaladja. Ezt az ételt az államtól kapják, hogy készítsék el a gyerekeknek? Igen, és nagyon szeretik is. Van itt félig sült hús, disznó barbecue szósszal, egyenesen a kormánytól. Hogy a szakácsok leszoktak a főzéstől? Mindenki csak sírt, senki sem szereti a kemény munkát. Sokkal egyszerűbb csak melegíteni. Ezt az eszközt használjuk a legtöbbet a konyhán, a konzervnyitó. Ez a séf legfőbb kelléke? Ez van, konzervet nyitunk és felszolgálunk. Ja, lássuk, hogy mi az, amit tényleg maguk főznek. Ez itt a menü. Ez a mai. Krumpli-püré. Sonka és chili, ezt mi készítjük. Na és a paradicsomleves? Konzerv. A fasírt? Hozzák. Hozzák és maguk felmelegítik. Vagyis egy hónapban a 36 ételből csak 6-ot készítenek maguk. Így van. A 36-ból 6-ot. A Wisconsinbeli Appleton Alternatív Gimnáziumban olyan gyerekek tanulnak, akik viselkedészavarral küzdenek. Az iskola nem katonás fegyelemmel, hanem az étrenddel segít nekik. Szerencsénk volt, és rábukkantunk erre az egészséges étkezés programra, amelyet a Natural Ovens nevű cég támogat. Akik hisznek abban, hogy fontos az alacsony zsír és cukortartalmú adalék nélküli, nem tartósított élelmiszer, amelyben nincs ételszínező és tartósítószer, amely teljes kiörlésű gabonából készül, amelynek része a friss zöldség és gyümölcs is. Marhahúst egyáltalán nem készítünk. Itt főzünk mindent, de semmit sem sütünk olajban. Sosem használunk fel előre csomagolt ételeket. Megszabadultunk az édesség és italautomatáktól, nálunk csak palackozott víz van. Ennek köszönhetően szemmel látható változáson mentek át a diákjaink. Ha az ember végig sétál ezeken a folyosókon, nem érzi veszélyben magát, és nem fékezhetetlen gyerekekkel találkozik. Jobban tudnak koncentrálni. A tanárok azt mesélik, hogy azóta hasznosabban telnek el az órák is. Nehogy azt higgyük, hogy ez egy magániskola. Nem, ez az Appletoni állami iskola a problémásnak ítélt gyerekek számára, akik egy ideje egészségesen táplálkoznak. És ez sem kerül többe, mint bármely más iskolai étkeztetési program. Akkor miért nem csatlakozik mindenki a kezdeményezéshez?